használhatod. Egyszer megnézzük neki. De tudom! Csak visszatérsz. Mint a mozgalom. Gyertek akkor kaffé, majd itt ugye minden a szeretet. Gyere gyorsan, fiam, gyorsan. Közmunkára lettek fogva, jó fiú. Nem, burik pucoló utcaseprő. Megláthasátok itt a Youtube-on. Felrakjuk. Hol kuka, te hülye? Figyeljetek a kukából. Mi a hátatok mögött mi? Hogy hülye vagy, azt tudjuk, de hogy nem is látom. Szerusz Károly! Szent Imre utcaseprő. Hoppá! Szerusz Károly. Szorozni, receklezni. Hol a fekvőség? Nem is ez. Nem neked valahogy. Nem csak a szót adok várni, hanem oda